Az egyik leggyakrabban visszatérő kérdés az, hogy mennyi idő múlva látszódik az edzések eredménye. Ezt megmondani sajnos nehéz, ugyanis több tényezőtől függ, például attól, hogy mennyi súlyfelesleg van rajtad jelenleg, vagy hogy mennyire tartod be a diétát, mennyire edzesz rendszeresen, vagy mennyire adsz bele mindent az edzésekbe, és hasonló dolgoktól függ. Azt azért érdemes tudni, hogy úgy 3 hónapos, negyedéves ciklusokban lehet gondolkodni, ennyi idő alatt már szinte a legtöbb embernél lehetséges egy látható változást elérni. Az én helyzetem jelenleg a következő. Tegnap, január 5-én 89,7 kg-mal mérlegeltem reggel. 70 kg körüli állapot a cél, akkor már szépen láthatóak lesznek a kockák a hasamon, ha minden jól megy. Ti ezt a változást most szinte napról napra végigkövethetitek, és remélhetőleg ez sokatokat motivál arra, hogy belekezdjetek, így hihetőbbé válik az, hogy ez lehetséges, illetve sok mindent tudtok majd tanulni a napi videókból, hogy mit érdemes enni, illetve hogy hogyan edzek. Ha bármi kérdésetek van, akkor írjatok nekem, ezt a YouTube-on is meg tudjátok tenni, vagy a weboldalon, az üzenetküldésben is. Vannak elmaradások válaszadásokban, ezért elnézést kérek mindenkitől. Igyekszem a gyakori válaszokat, a gyakori kérdéseket megválaszolni videóban, hogy ezáltal sokatokhoz eljuthassanak a válaszok. Most pedig akkor mutatom a tegnapi nap, január 5-e rövid összefoglalóját, illetve az elkövetkező hetekre tervezett étrendemet is bemutatom. 2015. január 5. 2015. január 5. Első edzés előtt vagyok. 50 perccel később vagyunk, mell és triceps edzést végeztem. Ilyen edzés feltöltve nincs. A mozdulatok igazából hasonlóak, mint ami a mell, hát, biceps, triceps edzésekben van. Ez egy másik felosztás, illetve az ismétlés számok is másképpen vannak. Nem időre végzem a mozdulatokat, a gyakorlatokat, hanem fix ismétlés számokkal dolgozok, de erről leírás lesz a videó leírásában, illetve a blogbejegyzésben is. Ezután még végeztem egy hasedzést is, az pedig teljesen ugyanaz, mint ami fel van töltve a YouTube-ra. Az általános étrenddel kapcsolatos javaslataim nem változtak, ezeket már régebben is publikáltam a Facebookon és a fitzona.hu-n is. Ezek a következők. Első pont, minimalizáld a pékárúevést. Második pont, ne igyál mást, csak vizet. Harmadik pont, ne egyél bőzsírban sült ételt. Negyedik pont, ne igyál alkoholt. Ötödik pont, ne cigarettázz. Hatodik pont, ne drogozz. Ezeket próbálom én is a mindennapok során betartani. Ezekre az általános javaslatokra épül az étrendem is. Az étrendem elég egyszerű, a kezdők számára elég egyhangúnak tűnhet, viszont a makrotápanyag összetétele az megfelelően van összeállítva, tehát segíti megtartani az izomzatot, viszont ahhoz eléggé kevés kalóriát tartalmaz, hogy fogyjak. Alapvetően húsból, rizsből, zabból, fehérjekiegészítőből, zöldségekből és mogyoróból áll ez a terv. Körülbelül 1800 kalóriát tartalmaz, a fehérje, szénhidrát, zsír, azaz makrotápanyag felosztás pedig a következő. 70 kg a célom, és ehhez 2 g fehérjét fogyasztok testsúlykilogrammonként, 3 g szénhidrátot és 0,5 g zsírt. Tehát ez a napi étrendterv. A fehérje ugye 2 g-mal számolva a 70 kg-s célnél 140 lenne, ez egy kicsivel túllépi. A szénhidrátnál 210 lenne, ez is kicsit túllépi. A zsír pedig 35 lenne, ez alatta van. És így jön össze ez az körülbelül 1800 kalória. Kicsi magyarázat a rizs-csirkemell kombóhoz, ezt mindig zöldséggel eszem, azért vannak így külön írva, itt van lejjebb a zöldség, 250 g zöldség. Tehát azért van külön írva, mert a zöldség az általában változik. Van, amikor főzeléket eszek, van, amikor csak simán mondjuk borsót, vagy mexikói zöldségmixet, mint például ezen a héten, ha minden igaz, azt fogok enni egész héten.
Tehát ez változik. Az a lényeg, hogy zöldséggel eszem a rizst és a csirke mellett. A fehérje kiegészítő és zab, amiből 2 van egy nap, ezt úgy fogyasztom, hogy egyszerűen össze van öntve egy sékerbe és össze van rázva fél liter vízzel. Tehát fél liter vizet beleöntök a sékerbe, hozzájön az 1 merőkanálnyi fehérje kiegészítő, ez annyi a merőkanál, amit adnak hozzá, tehát ami benne van a dobozban vagy az acskóban. A zab pedig ki van mérve, ledarált zab. Ez a sima hétköznapi zappehely, tehát cukrozatlan, tehát véletlenül se olyanba gondolkoz, hogy cukrozott. Az Aldiba és a Lidlbe lehet az 500 g-os kiszerelést elég jó áron kapni. Tehát ez a kimért, ledarált zab van beleöntve a fehérje mellé, össze van rázva a fél liter vízzel, és így megiszom. Az zab elkészíthető kásaként, meg lehet sütni zabkorongoknak, meg lehet sütni sütőben egyben, és úgy lehet egy ilyen érdekes állagú, de azért egész finom dolgot kapni. Ezekről majd lesz recept, de azért a hétköznapokban ez a legegyszerűbb megoldás. Összeöntöd, megiszod. A mogyoró, 25 g mogyoró a végén, ez plusz zsírbevitelt jelent, ez lehet bármilyen mogyoró, sótlan, sós, mindegy. Eleve, itt most látható a videón is, ez 2 napi csirkemell, rizs és zöldség mennyiségem. Szóval én eleve a fűszereket egyáltalán nem veszem vissza, tehát se a sót, se a fűszereket, a további fűszereket sem. Ez a hús például brassói jellegűen van elkészítve, csirkemellfilé, ez összesen 600 g csirkemell, 300 g rizs és 500 g zöldség. Ez előre meg van csinálva, és 2 napra elég. Nincs is halálpontosan kiporciózva, hogy akkor most 50 g rizs és 100 g csirkemell. 2 vagy 3-szor eszek belőle egy nap, és így fogy el 2 nap alatt ez a mennyiség.